Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Blogben podcastjában. Hosszú idő után négyen ülünk itt az asztalnál. Érdekes témákról fogunk beszélgetni, és mint ahogy azt a múlt héten egy kis rövid videóüzenetben mondtam, elkezdjük kicsit kibontani, hogy mi is történik a Blogben házatáján, elkezdjük kicsit kibontani, hogy mi is fog jönni a Blogbennek a termékeinek a sorába, hogy fogunk kinézni a következő időszakba. Lássátok a víziót, mi az, amiben gondolkodunk. De el is kezdeném ezt a témát egy kis piaci bevezetéssel, hogy állunk most, hogy áll a piac, hogy áll a kriptoszabályozás, mik a körülmények körülöttünk. Én nagyon röviden előre bocsátanék egy olyat, hogy várjuk az április 19-ét, amikor is az Európai Parlament a MiCA-ról szavazni fog. Ennek az lesz a mérföldkő jelentősége, hogy ha és amennyiben sikeres lesz a szavazás, akkor meg fog születni hivatalosan is egy Európai Uniós az Európai Unió teljes egészét átfogó szabályozási közeg, tehát az egész Európai Unióban a kriptovalutával való tevékenységeket jogszerűen, határon átnyúlóan felügyeletek által szabályozott módon egyébként lehet csinálni. Pont úgy, mint hogyha az ember egy bankot csinálna, vagy egy biztosítót, egy másik pénzügyi szolgáltatót. Ez egy nagyon fontos mérföldkő. Mit fűztök hozzá, urak? Én kérdeznék inkább, hogy tételezzük fel április 19-én, azt mondják, hogy igen, ez mehet, akkor április 20-ától ez a szabályozása, ja? Ez egy nagyon jó kérdés, hogyha valahol te is szeretnéd tudni? Még alá is kérdezősnek tűnne. Nem, tényleg. A jelenlegi információk alapján ennek legalább egy év kell azért, mire jutnak oda az országok és a felügyeletek, hogy elkezdjék ezt a sort. Amiről tudunk, balti államból, hogy jövő júniustól várják a beadványokat, az engedélykérvényeket, igen. Egyébként csak, hogy jogi oldalról is egy kicsit megvilágítsam ezt a dolgot, ugye a hatályossága jogszabályoknak az onnantól hatályos, amikor megszabják. Tehát kérdésedre a válasz az, hogyha 20-ával megszabják, hogy ez a rendelet él, akkor közvetlen hatályos lesz minden Európai Uniós országban attól a naptól. Ha nem, akkor általában bele szokták írni a jogszabályba, hogy mikortól érvényes és hatályos. Jó. Ez sem alul kérdezés. Csak a kritikára válaszolva. Várható amúgy, hogy eltérő értelmezése lesz ezekben a kérdésben a tagállamoknak? De mondjuk tudjuk azt, hogy A, B, C típusú engedélyt mondjuk egyes tagállamban, meg nem tudom, 9-es tagállamban megszerezni, nem biztos, hogy olyan egyszerű, vagy máshogy értelmezik. Te mit vársz amúgy? Én azt várom, hogy mint ahogy a más területeken is, tehát mondjuk, ha valaki egy banki vagy egy alacsonyabb szintű pénzügyi engedélyt szeretne szerezni egy országban, hát azért ott az országnak a felügyeletei azért mindenkinek kicsit másképp fog a ceruzája. Tehát, hogy itt azért hozzáállás, konkrét keretek megszabása, az ördög a részletekben, az nagyon látszik ugye mindenhol, mert lehet olyan részletszabályokat megszabni, amiket egyébként megenged egy ilyen európai szabályozás, hogy valaki még szigorítson rajta, valaki még valamilyen módon a körülményekkel rugalmasan bánjon, amik jól megnehezítik a helyzetet. Ez látszik most az összes többi területen is, tehát ma sokkal nehezebb egy bizonyos pénzügyi engedélyt megszerezni A országban, mint B országba. Ez tisztán látszik. Ezt várom attól, hogy ez így lesz egyébként a MiCA-val is. És MiCA tételezzük fel, mondjuk a tagállamok felébe hatályba is lép, valamilyen dátummal. Te mit vársz személyesen, mire spekulálnál? Sok engedélykérelem fog bemenni, vagy a mostani MiCA szabályzás szerint úgy tűnik, hogy azért nem lesz egyszerű egy ilyen engedélynek a megszerzése? Szerintem az lesz, mint ami volt most Észtországban az elmúlt években, hogy amikor elkezdik komolyabban szigorítani a körülményeket, akkor szépen mennek a levesbe a cégek, és szépen próbálnak máshol valamilyen működést kialakítani. Tehát csökken a számuk. Ugye itt most volt egy átvándorlás egyik balti államba, másik balti államba, de hogyha ez egész Európában így lesz, akkor valószínűleg az lesz a vége, hogy az elején lesz egy ilyen csökkenés, de ezzel párhuzamosan
arra is számítok, hogy bizonyos pénzügyi vállalkozások, mint mondjuk befektetési cégek, befektetési alapok, azok pedig, mivel most már ez egy EU-s szinten szabályozott terület lesz, akkor ők pedig azt a döntést hozzák meg, hogy na jó, hát akkor mi is kiváltunk egy ilyen engedélyt. És akkor az XYZ alapkezelő az adott országokban azok mind kiváltják ezeket az engedélyeket, és akkor azt mondják, hogy most már a nyugdíjprogramjuknak a részeként, vagy a bármilyen befektetési alapítnak a részeként már egy kriptoportfólióval is fognak foglalkozni. Nagyon kíváncsi vagyok a felügyeleteknek a viselkedésére, és remélem hozzák azt a korábbi gyakorlatot, ami szerintem nagyon, nagyon támogatandó, hogy azáltal, hogy elkezdik szabályozni, ezzel együttesen nem csak az engedélyezést és az új engedélyek kiadásával foglalkoznak, hanem a piacra bekerülő olyan cégeknek a működésével is, akik mondjuk esetleg nem EU-sak. Tehát az elmúlt években nekem ez nagyon látható volt, hogy mondjuk a magyar piacon is, meg az Európai Uniós piacon több olyan kriptó szereplő aktívan foglalkozik ügyfélszerzésről, hogy semmilyen típusú engedélye nincsen. Nem az, hogy az EU-ban, hanem valamilyen külső szigeteken. Itt azért van egy... Tehát ezt nagyon várom tőlük. Van egy erőteljes szemléletváltás egyébként ebben a témában, hiszen amíg ugye nincsen valami szabályozva, addig az egy tűrt dolog. Tehát az, hogy itt valaki most bármilyen kriptó dolgot végez az Európai Unió számos országában, mondjuk egy dubai engedéllyel, ez egy megtűrt dolog. Hogyha ez a szabályozás végbe megy, akkor ketté fog válni ez támogatottra és tiltottra. Tehát akkor az, aki meg tud felelni a jogszabálynak, azokat támogatni fogja a jogszabályi környezet, és maguk a hatóságok is, és minden mást, ami pedig nem fog ennek megfelelni, azt tiltani fog, és ezzel egy időben szankcionálni is. Tehát azt világosan kell látni, hogy az Európai Uniós rendeleteket ugye közvetlenül hajtják végre az országok, tehát nem nagyon engednek benne mozgásteret, szemben azzal, hogyha ad egy iránymutatást mondjuk az Európai Unió, akkor ott nagyon nagy mozgástere van az országnak, hogy hogyan lépteti be, hogyan közelíti a jogszabályait a többi ország jogszabályaihoz. Ez különbség a rendelet és az iránymutatás között. Tehát mindenképpen nagy szigor jön abban a kategóriában, amit a MiCA most meghatároz. Nagyon pontosan meg vannak benne határozva az, hogy milyen típusú kriptoeszközök létezhetnek, és azt, hogy ezeket a kriptoeszközöket kik és milyen típusú engedéllyel hozhatják forgalomba, vagy tarthatják és kezelhetik. És ez egy őrült nagy változás. Hála Istennek, a mi zászlónkra ugye ez volt tűzve, hogy szabályosság mindenek előtt. Ennek van pozitív és negatív oldala is. Én azt gondolom, hogy a negatív oldal most majd, hogy nem a zéróhoz fog tendálni ezután. Én ezt várom tőle, de ez a jogi érámból ered, és nem abból, hogy reménykedek abba, hogy esetleg nagyobb szigor lesz. Ezt én tényként kezelem a fejembe, ez így csapódik le. Elég részletesen kiveséztétek. Egyik nagyon fontos, vagy amiről nem beszéltünk, de nagyon fontos kérdés, talán az egyik legfontosabb, az maga majd az IT biztonsági része. Egyébként erről nagyon kevés szó esik a MiCA kapcsán. Itt le is választották egyébként belőle pont azért, mert a MiCA az inkább jogi oldalról próbálja megszabályozni ezt a piacot majd, viszont IT biztonság szempontjából ezt egy másik részre emelték át, másik szabályzóba. Ennek részleteit egyébként már a magyar jogszabályokba is kezdik bevezetni és beátültetni. Itt most mindent tudnék nektek mondani, hogy minden, ami bankbiztonság, tehát minden létező eszközzel fel kell majd vérteznie magát mindenkinek, akik így kriptóval szeretnének foglalkozni, és felügyelt tevékenységként. Itt nem csak azt határozták meg egyébként ezeknek a cégeknek, hogy milyen titkosítás, meg hogyan kell működtetni magát az infrastruktúráját egy cégnek, és mondjuk a számítógépeket milyen megfigyeléssel, belső megfigyeléssel kell ellátni, stb., hanem gyakorlatilag tényleg egy banki szintű biztonságot írnak elő, ami egyébként nagyon sok kötelezettséget ró majd a cégekre. És ide rácsatlakozva, amit mondtál, hogy egyébként egy piactisztító hatása lesz ennek is. Igen, mondjuk szerencsére ebben a kérdésben nem állunk olyan rosszul a saját házon belüli kérdésekben. Igen. Kicsit tovább ebezzünk, akkor
akkor beszéljünk egy kicsit szerintem most a világpiaci eseményekről, egy kicsit a bankok körüli dolgokról, egy picit esetleg az aranyról. Hogy néz ki szerintetek most a piac? Én majd most rácsatlakozok a ti gondolatotokra. Én az előző témához még, hogyha egy gondolatot, ami egy kicsit átkötés más irányba, hogy szabályozás, minek tud megfelelni ma, ugye az egyértelműen látható volt, ami szerintem a ügyfeleinknek is, meg körülöttünk lévő partnereknek nem biztos, hogy mindig tiszta volt, hogy az, amit mi Blockbank-ét csináltunk az elmúlt években, is csinálunk, és a jövőben is csinálni fogunk, mi nem egy informatikai cég vagyunk abban az értelemben, hogy adunk egy blockchain megoldást, és mindenki azt kezd vele, amit akar. Tehát a termékeknek a kialakítása, ezt saját magunknál is látjuk, ugye, meg azoknak a piac, és reflektálva a kérdésedről, mit látunk a piacon, és nem is csak a banki piacról beszélnék, vagy a pénzügyi, vagy az aranypiacról, hanem pénzügyi termékek, kriptotermékeknek a kialakításánál. Ezt tudjátok ugye csak a hallgatóknak és a nézőknek, hogyha kis feedbacket adni, ami történt az elmúlt években is, hogy óriási igény van kriptotermékeknek a létrehozására, vagy létrehozatására mással, csak ugye előjön az a dilemma a mi esetünkben, vagy előjött, hogy hogyan tudjuk azokat úgy létrehozni, hogy az mind az üzleti filozófiánknak megfeleljen, mint pedig a jogszabályi megfelelésnek. Tehát mi esetünkben, ugye például Blockban esetében, és itt látva a piaci folyamatokat is, nem tudjuk, és nem is szeretnénk csak azt csinálni, hogy adunk egy IT kaput, bármilyen eszköz valaki létrehoz, és akkor majd az nekünk tök jó lesz, a blockstock poolunk növekszik, mert nem mondom, hogy napokban tudnánk mérni az hátralévő üzemelésünket, de hetekben az biztos, hanem megvan az a kötelmünk is, amivel amúgy azt gondolom, hogy csontvelőkig, gerincünk mélyén egyetértünk, hogy compliance kaput is adunk. Tehát amikor létrehozunk egy új terméket, ez saját magunknál is, és amiről a napokkal ezelőttiben harangozóban beszéltél, és látható már a roadmap-en, hogy maga a Blockban platform publikusan meg is nyílt, és fogadjuk a cégeket. Ennek azért van egy hosszú üzletfejlesztési háttere is. Tehát ennyit dobnék még be így a téma mellé. Tehát nem csak IT alapokat adunk meg, van egy blockchain platformunk, és akkor gyere, hanem minden jogi, minden etikai és minden egyéb elvárásoknak kell megfeleljünk azzal, hogy egy új terméket, vagy új termékeket felengedünk. Ennek megvan az előnye, maga hátránya is természetesen, mert egy termékbevezetés az lassabb, viszont lényegesen biztonságosabb és lényegesen nyomon követhetőbb. És hát logikai úton következik ebből az is, hogyha jön egy olyan cég, akinek a terméke nem felel meg a jogszabályoknak, akkor ha ezt mi befogadnánk, akkor mi se felelnénk meg a jogszabályoknak. Ja, igen, hát ebből. Igen. Azt nem mondom, hogy 100 nagyságrendben volt az elmúlt években ilyesmi megkeresések. Hát sokat kaptunk. Nagyon sokat, igen. Nagyon sok. Vannak tök érdekes termékek, de azok a mostani jogi környezetnek... Igen, hogy tudom megfelelni. Igen, hogy tudjuk megfeleltetni, igen, és ez egy óriási kihívás. Piacról mit látok? Hát a banki piacról lehet mindenféle rémhíreket hallani. Most pont olvastam is olyan híreket, hogy a magyar bankrendszer az meglepően stabil regionálisan. Nem csak a headert olvastam el, nem mentem bele mélységébe a cikknek, de azt mindenképpen lehet látni, hogy ami az Egyesült Államokban történik a bankszektorban, most az EU-ba is gyűrűzik át. Nagyon kíváncsian, és talán egy kicsit szkeptikusan is nézek a következő hónapok elé, hogy ezek a bankokkal mi fog történni. Reméljük, hogy stabil marad a pénzügyi rendszer. Én személy szerint nagyon remélem. Én is ezt remélem, hát várom, mert nagyon durva hatásai tudnak lenni, hogyha ez nem így van. Hát eddig azért, ahogy kezelték a kialakuló eseményeket, hogy is mondjam, voltak benne unorthodox lépések, mondjuk Svájcban is, ami azért nehezen mondható a jogilag rugalmasabb országok közé sorolandónak. De mi történt? Hát a Credit Suisse-nek az esetében azért ott... Debit Suisse? igen. Ott azért jöttek elő olyan dolgok, amiket talán sokan nem gondoltak volna, hogy egy Svájcban megtörténhet, de most ne is menjünk ebben a kérdésben tovább. A lényeg az, hogy viszont erős üzenete van, hogy hajlandóak dobozon kívüli, nagyon szépen fogalmazok, dobozon kívüli dolgokat is létrehozni, vagy megcsinálni a saját bankrendszerük biztosítása érdekében bizonyos országok. Tehát itt USA-ba is elég szépen odaléptek, Svájcban is elég szépen odaléptek. Az, hogy a Deutsche Bank a múlt héten nem ment ugyanazon az úton végig, amin egyébként a Credit Suisse, az szerintem egy pozitív jel,
tehát a piac nem akarta őt is lekannibalizálni. De ettől függetlenül nagyon-nagyon látszik az, hogy az a típusú működés, ami most van, az én szerintem elég rendesen kiállt egy blockchain alapú megoldásokért, meg azért a szemléletért, amit egyébként a blockchain hordoz magába adott esetben. Ennek mondjuk egyébként a hátulütője, nem is a hátulütője, rosszul fogalmaztam, tehát ennek az előzményeit, inkább azt mondanám, az előzményeiben ugye, amikor volt a 2008-as bankválság, akkor ott ugye azért nagyon lassan reagáltak a piaci szereplők, főleg a kormányok abban, hogy mit akarnak megmenteni és mit nem. És most nagyon előrelátóan, sokkal rugalmasabban és gyorsabban reagálták le, mint ahogy azt mondjuk 2008-ba tették. Tehát az, hogy nem borult össze itt a fél bankpiac, az gyakorlatilag szerintem annak is betudható, hogy sokkal hatékonyabb módszereket találtak ki 2008-9 óta, és sokkal gyorsabban is meglépték ezeket. Meglepő egyébként tényleg, ami Svájcban történt, de felhozhatnánk ugye az amerikai bankok közül 2-3 olyat, amelyik tényleg recsegropog, és segítenek neki, tehát hogy ugye látszik, hogy felkészültek arra, hogy egy ilyen dolog történhet. Igen. Ez egy fontos ismérve most a bankpiacnak. Meg az is, hogy egyszerűen tudomásul kell venni, ez egy üzenet és egy jel is szerintem nekik, hogy a több ezer bankból, ami világszinten működik, ezek az elefántcsonttornyok azokkal a technológiákkal, amikkel mi is utazunk hosszú távon, nem lesz fenntartható. Más megoldásokat kell keresni. Szerintem alternatívában mi pont a helyünkön vagyunk. Menjünk kicsit kriptóra szerintem. Bitcoin, Andris? Mit látsz? Jó kérdés. Vagy többiekről is beszélhetsz. Mindig jól bekérdeztek. Ugye a bankrendszer, meg szokták mondani, hogy a bankrendszer, amikor lefelé megy, vagy éppen probléma van, akkor ugye a kriptópiac az mindig felfelé megy. Mintha menekülő lenne, nem? Mint hogyha menekülő deviza lenne. Régen az arany. Meg most is azért. Igazándiból, ha megnézzük, akkor tényleg van egy ilyen trend, de ez abból adódik, hogy egyébként nagyon sok ember, aki bízik mondjuk a bankrendszerben, meg a klasszikus pénzügyi világban, abban most megkérdőjeleződik benne, hogy ténylegesen tegyük föl, odarakom mondjuk a pénzem valahova, és utána bedől egy bank, és utána nem kapom vissza a pénzem, akkor hogy van ez, mégiscsak hogy van jogbiztonság. Míg a kriptós vonal ugye azt ígéri, hogy hogyha te ide rakod a pénzed, akkor aztán minden meg lesz. Kivéve, hogy az egy tőzsde. Kivéve, hogyha az egy tőzsde, mert azért az elmúlt időszakban hallhattunk, és akkor ugye itt a világ azért nagyon ketté oszlik ebben a témában, hogy kriptó meg klasszikus pénzügyi rendszerek, meg bankok. Én azt hiszem, hogy egyébként a kettőnek a hibridje, tehát amifelé haladunk, az pont egy ilyen hibrid megoldás lesz, és mindkét világból egyébként a két jó dolgot kell összegyúrni. Az egyik ugye a klasszikus pénzügyi világnak az maga az a fajta szabályozottsága, az, hogy tényleg biztonságot tud adni, stabilitást, nem is csak a biztonság, talán a stabilitás sokkal jobb szó, és sokkal jobban leírja. Az, hogy ha ma én el akarok menni, és akarok egy kenyeret venni, most klasszikus példa, akkor azt holnap is nagyjából ugyanannyi értékben meg fogom tudni vásárolni. Tehát az értékmérőnek gyakorlatilag, amit a zsebemben hordok, az stabil legyen. Ugye, és akkor itt rákanyarod... Ilyen infláció, mint hogy most van. Ezzel most azért vitatkoznék, mert egyébként... Stabilan magas. Az, hogy most vegyük le a hiperinflációt, az, hogy van egy infláció, és ezt most próbálják ugye letörni, ettől függetlenül én nem gondolom azt, hogy most értsétek jól, hogy nagyon komoly probléma lenne, mert nagyon komoly probléma egyébként a magas infláció, mert ugye ez nem jó sem gazdaságilag, sem az embereknek, tehát ez abszolút nem egy jó dolog. Viszont ugye ez egy szükséges. Attól függenek. Tehát megnézed azokat a lakáshiteleket mondjuk Magyarországon, amiket 3%-on vettek föl. Hát ott egy nagyon 20%-os inflációnál ott olyan szinten fog elértéktelenni az a lakáshitel 3-4 év alatt, hogy örüljön az ember, aki felvette. Tehát ezek olyan... Igen. Igen, tehát hogy most másik oldalról megnéz meg ott a bitcoin, vagy most tegyük fel a kriptós világot.
ott gyakorlatilag az összes kriptó nagyon-nagyon, ami most nem stablecoinokról beszélek, de úgy általában az összes többi kriptó az egy nagyon volatilis dolog. Tehát nagyon árfolyam ingadozó, tehát nem tudja képviselni még azt a fajta biztonságot, és pénzügyi biztonságra gondolok itt, amit egyébként szeretnénk, ha majd betöltene. És itt van az, hogy másik oldalról transzparenciát tudnak behozni, és azt a fajta self-control, tehát ez a saját kontroll, én vagyok a pénzemnek az ura típusú jelleget adja meg. Itt a két világból ebből egy hibridet kell majd összehozni, és egyébként emiatt nagyon jó irányba haladunk a szabályozottság terén, tehát a MiCA egyébként egy nagyon fontos mérföldkő lesz. Vannak benne egyébként problémák, mert kimondottan nem minden kérdést, inkább így fogalmazok, nem minden kérdést szabályoznak benne, ami egyébként most már kijött, és nagyon fontos lenne. Pont a múlt héten néztem egy európai CBDC-ről, a digitális jegybankpénzről szóló konferencián vettem részt, így online, és ott néztem, és ott volt egy nagyon érdekes beszélgetés annak kapcsán, hogy pont a szabályozottság kapcsán, hogy minden tagállamnak megfelelő szabályrendszert akarnának létrehozni, akkor gyakorlatilag egy olyan keretrendszert raktak volna össze, amely egyik országban sem tudna működőképes lenni. Tehát lenne egy olyan keretrendszer, akinek senki nem tud megfelelni egyik országban sem, tehát gyakorlatilag egyetlen egy pénzügyi vállalkozó sem tudna működni. Ez például egy nagyon érdekes aspektusa volt, hogy akkor hogyan is kell ezt az egész szabályrendszert akkor megalkossák, hogy ez működőképes legyen, és pont a CBDC kapcsán beszéltek a stablecoinokról, a stabil kriptovalutákról, amik mögött akár mondjuk fedezetként van mondjuk euró, vagy arany, vagy dollár, és hogy ezeknek a gazdasági mikéntjéről, hogy egyébként ezek hitelt megtestesítő, vagy betétet megtestesítő eszközöknek kellene, hogy legyenek, vagy pontosan hogyan is kéne ezeket kibocsájtsák. Nagyon, nagyon érdekes volt. És akkor itt rá is csatlakoznék egy kicsit erre a témára, a mi BNO-nkkal, ami BNOX-ünkkel, ami arany alapú tokenünkkel, hogy azért az látszik, hogy az arany is saját tempójában, de tudott szépet menni, meg most is azért a 2000 környékén van sokkal inkább, mint lejjebb, de csinált egy 10%-ot ő is 5-6 nap alatt, amikor jöttek a hírek Amerikából, Svájcból, tehát ott szépen reagál és úgy működik, mint ahogy szokott ilyen szempontból. És hát én várom, hogy mikor üti át a 2000-et. Most már rendesen lehet, hogy mire ez a podcast kikerül, addigra egyébként ez megtörtént. De most már 2-szer neki ment szerintem legalább, vagy 3-szor annak az árfolyam célnak, úgyhogy a növekedés irányába hat az eddigi grafikon. Viszont ha elkanyarodunk a BNO-ra, BNOX-re, akkor én azt gondolom, hogy egy kicsit lehet beszélni egy lépéssel közelebb a céghez, hogy ott viszont nagyon szépen látszik az, amiről nem sokára fogunk külön is kommunikálni, hogy a BNOX körüli infrastruktúra, a BNOX használat az jó eséllyel egy jelentősebb ugrás, vagy 2 jelentősebb ugrás előtt áll. Úgyhogy olyan együttműködések keretében várakozásaink szerint fogunk tudni jelentős hozzáadott értéket adni magához a BNOX-hez is, tehát a működéséhez is, illetve a felhasználásához is, ami a forgalmát jelentősen fogja növelni, a likviditását is növelni fogja, és ezáltal a BSO poolt is gazdagítani fogja. Valakinek hozzászólni való ehhez? Én az előző gondolatot fűzném össze itt a BNOX-es okfejtéseddel, hogy kriptopiacot én úgy látom, és ebben benne van a BNOX, a BSO-nk is, deltán kifejezetten, és egyéb új dolgok, amik körülöttünk vannak, hogy nagyon nehéz ma már, ugye a MiCA ezt így elővette, csak szerintem egy átlag felhasználónak, vagy egy laikusabb kriptopiacban laikusabbaknak nem egyértelmű, hogy ma már szerintem nagyon nem helyes úgy beszélni, hogy kriptopiac, meg nem kriptopiac, mert szétszedném különböző típusú kriptókra.
mert az olyan típusú payment eszközök, amik csak payment van, de úgy valódi reál eszköz nincsen mögötte, mint mondjuk a stablecoinoknál. Azt gondolom, hogy az NFT-k az ugye az egy olyan iránya, amit az elmúlt években megint előtérbe kerülnek az NFT-k. Itt is azért lehet látni olyan üzleti megoldásokat, esetleg jövőbeli partnerünknél, akiknél tök érdekes dolgot kötnek össze NFT-kkel. Tehát ezek olyan és így tekintenék a piacra. Tehát most csak az, hogy a BTC-t kiemeljük, vagy az Ethereumot, és akkor ők most A vagy B irányba mennek. Ez egy indikáció lehet magára a piacba, meg a piacra vetett bizalomba, de ott vannak azok az eszközök, mint amik voltak. Ugye nézzük meg azokat a stablecoinokat is, amik mögött mondjuk valamilyen deviza van, mondjuk dollár. Mondjuk megint kellene vele szembe a bizalom. Ja, nem szerettem volna ezt kimondani, de úgy megelőztél attól, igen, hogy ugye ezeknek a bizalma, auditnak a kérdése természetesen, milyen eszköz van mögötte, tehát ez így az egész kriptopiac, ami szerintem nagyon heterogén. Igen, ez megint piaci szabályozás kérdése egyébként, hogy piaci szereplő egy stablecoint képes működtetni? Tehát, hogy egy bizonyos méret fölött, és most nem mondjuk ki a nevét, de bizonyos méret fölött egy dollárhoz kötött stablecoinnál már nem nagyon fognak tudni vele mit kezdeni, hogyha nem áll be mögé mondjuk egy jegybank. Tehát mondjuk egy amerikai jegybank. Vagy egy nagy szereplő. Nagy nem tudod nagy jogi szereplővel sem garantálni. Igen, egyszerűen gyakorlatilag egy jegybank kell mögé. Tehát amikor mondjuk arról beszélünk, hogy 1000 milliárd dolláros nagyságrendű pénzekről beszélünk, ott már nincs az a szereplő. Tehát még a világ legnagyobb cégei sem rendelkeznek ekkora fedezettel, mondjuk amit itt mögé lapátoltak már emberek mögé, a stablecoin mögé, akkor igenis egy olyan felügyelt intézménynek kell ezt már lebonyolítania, ami mondjuk egy jegybank, ami képes ezt kezelni. Hát ezért most rengeteg hír szól arról, hogy név nélkül, hogy ugye a kriptoeszköz mögött melyik bank hogyan áll, és mennyi az ott lévő fedezet, és mennyi van forgalomban jelen pillanatban, tehát hogy nem fedi a kettő szám egymást. Arról már nem is beszélve, ugye, hogy ha nem létező fedezetre vásárolnak mondjuk bitcoint, és ez lesz a fedezete később annak, ami nem is létezett, és aztán a bitcoint értékesítik. Hát gyakorlatilag, tehát, amit most látunk, az ugyanaz elindult egyébként a kriptopiacokon, hogy valamilyen hitelből, tehát ez a teljes pénzteremtési, mint ami klasszikus pénzügyi rendszerben megvan a kétszintű bankrendszereknél, a számlapénzzel. Gyakorlatilag most a kriptohitelezési platformokon keresztül már most is képesek egyébként ilyenfajta, hogy meg sem dolgoztam, meg sem termelt pénzeket újra és újra el tudok már költeni. Tehát egyébként emiatt nagyon fontos megint csak az, hogy végre szabályozottan történjenek meg ezek a platformok is. Így van. És milyen jó az emberi elme, hogy valaki megalkotta a kettős költés problémáját, ugye, hogy megcsinált ezt a blockchain rendszert és kitalálta, majd utána az ember elme megalkotta ennek a kiskapuját, hogy mégis lehessen valamit kezdeni. Igen. Kicsit evezzünk át akkor még konkrétabb vizekre. Platformunk megnyitása, blogban platformunk megnyitása. Itt lehet, hogy magamhoz ragadom a szót, mert én nagyon nagy izgalommal vagyok most már, gyakorlatilag szerintem amióta beszéltünk erről, hogy ki fogjuk mondani, én azóta tűkön ülök, úgyhogy nagyon örülök, hogy most itt ülünk és beszélünk erről. Gyakorlatilag az elmúlt 1 hónapban már tényleg nem bírtam ki magammal, hogy mindenhova beleírjam, de hát igyekeztem, hogy ne szivárogjon ki azért ez az információ, és hogy tényleg megfelelő ütemben jöjjön ki, de én nagyon örülök neki, hogy ezt most kimondtuk. Viktor. Parancsolj. Mit akarsz mondani a blogban platform megnyitására? Azon kívül egyébként, hogy... Nagyon sok energiát tettünk, hogy az elején pár szóval kitértünk erre. Most a Attilát erőteljesen segítem kis programmenedzsment oldalról így a BB-t és az Attilát is. Hát nagyon sok megkeresésünk volt az elmúlt években, ugye erre kitértünk, és ezt el kellett kezdeni valahogy shortlistelni. Tehát látjuk mi is az üzleti relevanciáját, látjuk a Blockstock relevanciáját, Blockstock pool relevanciáját, és látjuk a compliance kötelmeit is, tehát jogi megfelelési kötelmeket, és azt gondolom, hogy az elmúlt hónapokban sikerült úgy lesz szűrni egy pár olyan projektre, amik partnerek hoztak hozzánk, és felkerülnek a platformra, amiket nem tudom, merjük-e most számszerűsíteni ezt, vagy nem merjük most?
Akkor nem merjük, jó? Jó. Tehát ezeknek a projekteknek én azt gondolom, hogy itt volt az ideje, tisztábban látjuk már amúgy azokat a kereteket, amik nem csak az informatikai alapokat, mint amit ugye taglaltunk korábban, hanem az üzleti alapokat, és személy szerint nekem ugye a munkámnak most egy olyan részét, hogy üzletileg is lássuk relevánsnak azt a projektet. Tehát azért, mert valamennyi pénzt a cég keres rajta, valamennyi pénzzel gyarapodik a blokszok poolunk, az nem vagyok benne biztos, hogy nekünk csak itt megáll a célunk, mert ilyenekkel azért tele lehetne a padlás ilyen rosszabb projekt. Nem mondanám rossznak, csak inkább más kockázati profillal bíró projektekkel. És szerintem itt volt az ideje. És fókuszban figyelünk, tehát hogy ne egyszerre több száz projektet próbáljunk kihozni, de én azt gondolom, hogy számosság tekintetében sokkal nagyobb az igény velünk szemben most, mint amit szeretnénk és tudunk onboardolni. Tehát valamilyen formában szelektálni kell. Igen. Jó válasz volt, Attila? Igen, jó válasz volt. A végén majd én jövök, és akkor én is elmondom. Megnyugtattál. Én nagyon rossz riportalany vagyok ebben, mert én is hasonlóképpen nehezen viselem azt, hogy nem akarunk még konkrétumokat elárulni. Viszont inkább visszakérdeznék, hogy úgyis ez fogja érdekelni valószínűleg a hallgatóságot és a nézőközönséget is, hogy ez a körülbelül mikor lesz az, amikor az első projektet föl tudjuk fűzni, és amikor mi bejelentkezünk arra, hogy akkor a platformon a következő projekt is elindult. Erre tudom most a választ az, hogy nem szögezzük fel magunkat időpontokkal a falra, de annyit talán elárulhatunk, hogy még az idén ez Hát nagyon szomorú lennék, hogyha idénről kéne így beszélni, tehát hogy ekkora laufot kéne nekiadni, ez nyilván sokkal hamarabb, de hát mit néznének a kedves nézők a következő bejelentkezésnél, hogyha nem azt, hogy elkezdjük pontosan az elsőt mondjuk bejelenteni, felvázolni, hogy miről szól. Vannak azért még ugye kisebb olyan foltok ezekben a projektekben, amiket még ki kell tisztázni, üzletileg, jogilag, de hát ezerre rajta vagyunk, úgyhogy ilyen szempontból én azt gondolom, hogy az, hogy ennek a ténye ez megtörténik, annak a ténye, hogy olyan projektekkel tudunk kezdeni, amikkel szeretnénk is dolgozni, annak a ténye, hogy több projekt van a sorban, mint amit egyébként most így nagyon rövid időn belül akár fel is tudunk úgy dolgozni, tehát tényleg valahogy priorizálnunk kell. Hát ennek a eseménysorozatnak szerintem a híre az egy nagyon-nagyon fontos dolog, és egy nagyon értékes dolog így a cég életében. Még egyszer mondom, amellett, hogy mondjuk a meglévő termékeinket, vagy a meglévő például a blokknótunkat, meg pedig egy új szintre fogjuk emelni. Új projekteket hozunk be, blokknotot új szintre emeljük, a meglévő termékeinkbe is fogunk egy valamilyen jellegű működési rendszerezésen átesni, hogy a lehető leghatékonyabban tudjon működni a cég, és a lehető leghatékonyabban tudjon működni, tudja működtetni a termékeit a piac viszonylatában. Úgyhogy én abszolút látom azt a jövőt, azt a víziót, hogy itt mind a saját termékeinkkel, amik adott esetben hatékonyabbak, jó sok partnerrel rendelkeznek, mind az új termékek esetében, amik egyre jobbak fognak bejönni, már most nagyon jókkal fogunk kezdeni, de az a várakozásom, hogy nagyon jó minőségű külső projektekkel fogunk tudni dolgozni. Valamiben részt kell vennünk kicsit szélesebben, tehát mondjuk részt kell vennünk az üzletfejlesztésen túl egyébként, meg a technikai részeken túl részt kell vennünk valamilyen más együttműködésben, mondjuk értékesítéssel kapcsolatosan, valamikkel pedig nem. Tehát ugye ez egy nagyon sok lehetőség kinyit számunkra, és szerintem ezzel a nyitással, ezzel tudunk egy olyan víziót adni mind a cégnek, mind az ügyfeleknek, mind a piacnak, amivel tényleg el tudunk jutni abba az állapotba, hogy kézzelfogható, reál
piaci termékeket adunk egyébként az emberek kezébe úgy, hogy egyébként a blockchain technológiának és a blockchain technológia körüli infrastruktúrának egyébként nagy szerepe van, és megmutatjuk, hogy hát ez így néz ki. Így néznek ki ezek a dolgok, így tudnak segíteni az ember életében. Én azt gondolom, hogy az indokoltnál szerényebb vagy most. Én pedig csintalan leszek egy kérdéssel, Attila. Tedd fel magadnak. Most látom, megijedtél is, szóval. Esetleg van olyan stratégiai megállapodás más kontinensen lévő szereplővel, amit márciusban írtunk alá? Olyan alákérdezős vagy. Én meg nem merek semmit sem mondani. Mint hogyha egy nem is tudom, egy nagyon-nagyon messzi keleti országnak az állami tévéstúdiójában ülnénk, és beszélgetne egymással a riportálni, és valaki valamilyen sztámban. Igen, van, és erről is nem sokára fogunk kommunikálni, mert egy nagyon egy jó, az új vonal? Igen, egy jó úton vagyunk túl. Ketten voltunk ezen az úton, és kötöttünk stratégiai megállapodást egy nagyon impozáns szereplővel és a körülötte lévő körülöttünk nagyon sok lehetőség, a másik kontinensen működő szereplő. Nyilván mi körülöttünk is nagyon sok lehetőség van, és mi is nagy értéket képviselünk az ő számukra. Erről fogunk majd beszélni szerintem. Nem a részleteket kérdeztem, csak az intézményeket. Analógiában tudjátok, úgy gondolok erre az egészre, mint hogyha terveznénk a nagy titokban a Fold Shelby GT-t, és a bemutató előtt még senki nem látja, hogy mi az, és a lepel a kezünkben van. Úgyhogy ez mindenképpen egy izgi dolog. Hát sajnos tényleg, ha kicsit többet mondunk erről, akkor abban már belemegyünk a következő podcastba. Úgyhogy szerintem ennél többet ne is áruljunk el, mert akkor elmarad az izgalom része. Az aranyra még válaszolnék, hogy én is várok, még kicsit visszakanyarodva az aranyhoz. A 2000-es áttörést, igen, az egy érdekes aspektusa, meg az, hogy szerintem egyre jobban ki fog most megint szélesedni a következő 1-1,5 évben. Tehát ott lesz. Évekig szerintem inkább úgy fogalmaznék, hogy években mérhető az, amekkorán most nagyon előtérbe fog megint kerülni az arany szerintem. Aminek az egyik kapuja az a 2000-es áttörés természetesen. De a világban van annyi folyamat most is, nem mennék ebbe velem, ezt szerintem látja mindenki a médiában, megtaglaltuk most is eleget, meg korábban is, hogy bőven visszajön a arany, tehát a BNOX-ünknek ezzel amiről az előbb beszélt Attila, azokkal az új pontokkal, amik be fognak hozzá kerülni, és relevánsak lesznek. Ez nagyon-nagyon jó piacot kap, azt gondoljuk. Én is így érzem. Én azt gondolom, hogy egy jót beszélgettünk, és én szerintem kitettük magunkból, amit most ide ki akarunk tenni az asztalra, és tök jó, hogy hosszú idő után 4-en megint itt tudtunk ülni. Úgyhogy én magam részéről köszönöm, hogy itt voltatok, itt voltunk. Nem sokára érkezni fogunk a továbbiakkal, és remélem, hogy érdekes híreket tudtunk szolgálni mindenkinek. Kövessetek minket a social media platformjainkon. Sziasztok! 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 Sziasztok!